Apad a Duna, de még mindig nagy a sodrás. Talán holnap lemerülhetnek a búvárok az elsüllyedt hajóhoz. Súlyos hajóbaleset Velencében, nem tudott megállni egy tengerjáró, nekiment egy turista hajónak, többen a vízbe estek. Egyre több bevándorló próbál átkelni a La Manche csatornán, a brit hatóságok egy nap alatt 74 embert fogtak. És ecuadori kerekes nyerte az olasz körversenyt, jövőre Budapestről rajtol a Giro d'Italia. Ez a híradó fél nyolckor az M1-en. Németh Balázs vagyok, estét kívánok, kezdünk. Már 40 cm tapadt a Duna tegnap déli tetőzés óta Budapestnél, de még mindig nem érte el azt a szintet, hogy a búvárok lemehessenek az elsüllyedt hajóhoz. Bonyolítja a mentést, hogy a hableány mélyebben lehet annál, mint amit eddig mutattak a műszerek, nem 6-7 méteres, hanem 8-9 méteres vízben. Ma is egész nap dolgozott a mentőcsapat, úgy tudjuk, hogy talán holnapra összejött az árnyékolás, vagyis sikerülhet lelassítani a folyó sodrását a roncs körül, és akkor végre lemehetnek a búvárok. Így néz ki a szerdai hajóbaleset helyszíne a levegőből. A Dunaújváros hajó a bázis, mellette számos jármű pásztázza a vizet és segíti a mentési előkészületeket. Nem csak a vizen keresik az eltűnteket. A hatóságok nem csak a vízről és a partról ellenőrzik a Dunát, hanem a levegőből a helikopterek is figyelik a mentést és a kutatást. Az M1 stábjának is sikerült felszállnia az egyik rendőrségi helikopterrel. Mérnökök, vízügyi szakértők, magyar és külföldi búvárok tanácskoznak folyamatosan a Margit-szigeten kialakított mentőbázison. Több százan dolgoznak azon, hogy a roncs helyzetét a lehető leggyorsabban és legbiztonságosabban körülhatárolják, és megtalálják a hajóbalesetben eltűnt személyeket. A szakemberek még mindig azon dolgoznak, hogy egy úgynevezett árnyékolást, vagyis a sodrás csökkentő szerkezetet tegyenek a vízbe. A szakemberek munkája az utóbbi napokban, ma, illetve tegnap az volt, hogy egy olyan terelést, egy úgynevezett árnyékolást építsenek ki a víz alatt, amely lehetővé tenni a búvárok számára azt, hogy biztonságosan le tudjanak ereszkedni. Ezt az árnyékolást tulajdonképpen úgy kell elképzelni, hogy egy árnyékolást a roncs elé építenek ki, ennek köszönhetően pedig a sodrás mértéke jóval kisebb lesz. Ez ugyanis elengedhetetlen ahhoz, hogy a búvárok biztonságosan tudjanak merülni. Legutóbb pénteken próbálkoztak meg azzal, hogy közelebbről is megnézzék a roncsot, de feladták, mert életveszélyes volt. A TEC készített egy víz alatti felvételt arról, hogy milyenek a látási viszonyok. Ezt már mutattuk szombaton is a híradóban. A búvárok mindössze ennyit, vagyis szinte semmit nem látnak a vízben. Ha sikerül pontosan meghatározni a roncs helyzetét a folyómederben, akkor valamennyivel könnyebb lesz a dolguk. Közben víz alatti radarokkal és drónokkal is próbálták megvizsgálni a Dunában lévő roncsot, de eddig semmilyen eszköz nem adott használható információkat. A Duna a fővárosnál szombaton délután tetőzött, azóta már több 10 cm apadt, de még mindig sokkal magasabb a vízszintje, mint amilyen például a baleset éjszakáján volt. Közben az is kiderült, hogy az eredetileg feltételezettnél mélyebben akár 9 méterre lehet a vízfelszíntől a hajótest. Ez egyszerre méri a medernek a mélységét itt a hajónk alatt, illetve az, hogy milyen vízsebességek vannak. Ilyen speciális eszközökkel dolgoznak a Vízügy és a Nemzeti Közszolgálati Egyetem víztudományi karának munkatársai. Ezekkel mérik és figyelik, hogyan változik a víz sodrása és sebessége. A híradónak nyilatkozó szakértő azt mondta, a búvároknak a legkomolyabb gondot az erős sodrás jelenti. Ezekkel az eszközökkel úgy tudnak segíteni a mentésen dolgozóknak, hogy pontos adatokat szállítanak a folyó vízállásáról és sodrásáról. Ha egy bármilyen testet beleteszünk a vízbe, akkor közvetlenül a testnek a környezetében földgyorsul a víznek a sebessége. Ez történik itt is a roncs mellett. A roncs közvetlen környezetében, illetve a roncs és a vízfelszín között olyan 3 méter per szekundumra földgyorsul a víz, és ez az, ami nagyon megnehezíti a munkavégzést, hogy ott még annak is másfélszerese, ami egyébként a mederben körülötte van. A szakemberek várhatóan hétfőn ismét megpróbálnak közelebb kerülni a roncshoz. Tudósítónk Jó Ferenc a Margit hídtól jelentkezik a legfrissebb információkkal. Mi történt az elmúlt órákban?
Jó estét kívánok! Az elmúlt napokban látványosabb változás benne a vízen nem igazán történt a hableány mentési munkálataiban. A szakemberek tegnap, illetve ma leginkább a háttérben dolgoztak. Ma délután 5 óra előtt nem sokkal azonban a Dunaújváros katonai hajó, amely csütörtök óta a mögöttem látható területen horgonyzott a Margit híd alatt, elment innen. Én úgy tudom, hogy a Dunaújvárosnak azért kellett elmennie, mert a szakemberek újra feltérképezik ezt a szakaszt, illetve a szakemberek újra megnézik, hogy egészen pontosan hol van az első ilyet hableány, illetve milyen pozíciót vett fel, ugyanis annyira erős a sodrás, hogy egy picit mindig el tud mozdulni. Holnap egy új műveletbe kezdenek bele, ezért van szükség arra, hogy újabb méréseket végezzenek. Azt csak feltételezni lehet, hogy ez a művelet majd az árnyékolás kiépítése lesz. Még mindig magasabb a Duna vízszintje annál, mint a baleset idején volt, pedig akkor is óriási volt a sodrás, tehát hiába apad, még mindig jóval 5 méter fölött van. Továbbra is ez okozza a gondot, ugye, hogy túl nagy a víz és túl nagy a sodrás, életveszélyes lenne lemerülni. Pontosan ma 11 órakor az Országos Vízügyi Főigazgatóság munkatársai 562 cm-t mértek itt Budapestnél. A búvárok legnagyobb ellensége egyébként tulajdonképpen nem is a magas vízállás, hanem a nagyon erős, rendkívül erős sodrás, amely továbbra is eléggé nagy. A magyar búvárok ugye megpróbáltak lemerülni, de azt mondták, hogy lehetetlen érdemi munkát oda lenne elvégezni. Jöttek búvárok Ausztriából, az osztrákok megnézték a vizet, azt mondták, hogy ilyen körülmények között ők nem fognak merülni. A koreai búvárok pedig nem hoztak magukkal megfelelő felszerelést. Nézték a magyarok nehéz felszerelését, ahhoz nem értenek. A fél nehéz felszereléssel pedig majd talán a jövő hét folyamán valamikor ők is megpróbálnak leereszkedni. Ferenc, nagyon szépen köszönjük a friss információkat. A mentést percről percre követik a koreai turisták hozzátartozói itt Budapesten. Abban reménykednek, hogy a hajóroncsból előkerülnek a holttestek, ami valamennyire segíthetne a tragédia feldolgozásában. A Magyarországi Református Egyház gyűjtést hirdetett a családok megsegítésére. Eközben a szerda esti balesetről újabb részleteket árultak el azok a vízirendőrök, akik a rendőrök közül elsőként értek a helyszínre. Ha szenved az egyik tag, vele együtt szenved valamennyi. Közösen imádkoztak a hívek a hajóbaleset magyar és koreai áldozataiért a debreceni református nagy templomban. Az úrasztalán koreai zászló jelezte, hogy osztoznak a hozzátartozók fájdalmában. Imádkozunk azért, hogy Isten adjon erőt a veszteséget szenvedett családoknak, ezekben a nehéz órákban. A Magyar Református Egyház gyűjtést hirdetett az áldozatok családtagjai javára. Magyarországi tartózkodások, szereteinek a felkutatása, hazaszállítatása olyan költségekkel fog járni, amely nagyon megterhelheti őket. Ezért a nagy templomi gyülekezet és egyetemünk is csatlakozott a egyházunk elnökségének ahhoz a felhívásához, hogy adományt gyűjtsük a számukra. Az első jethableány utasainak több hozzátartozója már pénteken megérkezett Budapestre. Köztük vannak a balesetben elhunyt 7 koreai turista családtagjai is, akik már azonosították az elhunytakat. Az eltűntek hozzátartozói a Margit szigeten a terror elhárítási központ bázisán várják a hajóroncs kiemelését. Vannak, akik egymást vigasztalják, mások feszülten figyelik a speciális mentőegység minden egyes mozdulatát. A koreai kultúra szerint ugyanis szeretteik eltűnése nagyobb tragédia a halálnál is. A Korea Times közben arról ír, hogy az összes dunai hajóutat lemondta, és visszatéríti a már befizetett budapesti utakárát az a dél-koreai utazási iroda, amelyik a balesetet szenvedett utasok útját is szervezte. Ez a dél-koreai turista azt mondja, ő is tervezte, hogy megnézi Budapest fényeit, de a történtek után nem szívesen száll vízre. Nagyon rosszul érzem magam a baleset miatt. Persze szerencsés vagyok, hogy itt lehetek Budapesten. Egy nappal a baleset után érkeztem, mondta ez a dél-koreai fiatal. Nem gondoltam volna, hogy így alakul az este, amikor a kollégámmal elcseréltem a szolgálatot. A hatóságok közül Virág István Richard törzsőrmester és Lázár Balázs fő törzsőrmester értek elsőként a tragédia helyszínére. A police.hu-ra feltöltött videóban most újabb részleteket osztottak meg a baleset utáni percekről. Ahogy tudtunk, olyan gyorsan mentünk, amit a hajó bírt, olyan 65-70 km/h, ami a csövön kifért. A helyszínre érkezve először egy férfit láttak meg a vízben. Akkor én idejöttem a hajó hátuljához, megfogtam az embernek a kezét. Akkor vették észre, hogy egy nő is van a vízben. Ott van még egy másik személy arccal a víznek.
Lázár Balázs főtörzsőrmester azt mondta, a férfi eszméleténél volt, de sokkos állapotban emelte be a hajóba. Azonnal levette a vizes ruháját és betakarta, hogy ne hűljön ki még jobban. A hölgynél azonban erre nem volt idő. Letérdeltem ugyebár a hölgy mellé, aztán mondtam a reanimálást, az újraélesztést. A két vízirendőr azt mondta, több éves tapasztalattal rendelkeznek, nem egyszer mentettek már életet, de a mostani tragédiához hasonlót még nem láttak. Megrendítő volt, és hát ezt jó ideig kell majd feldolgoznunk. Dél-Korea arra kéri Magyarországot, hogy mielőbb derítse fel a hajó baleset okát, és nevezze meg a felelősöket. A hableánnyal ütköző szállodahajó ukrán kapitánya csütörtök óta van őrizetben. A 64 éves férfi 15 millió forintos óvadék ellenében szabadlábon is védekezhetne. Az ügyészség azonban fellebbezett, vagyis amíg a fővárosi törvényszék másként nem dönt, a hajós kapitány őrizetben marad. Egyre többen róják le a kegyeletüket a koreai nagykövetség épülete előtt és a Dunaparton is. A Margit hídon fekete zászlók lobognak, amelyek alatt többen virágokat és mécseseket helyeztek el az áldozatok emlékére. Súlyos hajóbaleset történt Velencében, egy hatalmas tengerjáró vélhetően műszaki hiba miatt nem tudott időben megállni, neki ment a mólónak és hátulról meglökött egy ott horgonyzó kisebb turistahajót. Az ütközéskor többen vízbe estek, legalább négyen megsérültek, amatőr videók készültek a balesetről, félelmetes, hogy a 275 méter hosszú és több mint 50 méter magas luxushajó közeledik a parthoz, majd neki csapódik a mólónak. Hangosan szólt a hajókürt, miközben az Opera nevű hatalmas tengerjáró a móló felé közeledett Velence egyik forgalmas csatornájának vizén. A hatalmas hajó nekiment a partmenti betonépítménynek, az oda kikötött, nála jóval kisebb turistahajót pedig odébb tolta. A felvételt egy közeli ház erkélyéről készítette egy szemtanú. Az ütközés pillanatait a tengerjáró egyik utasa is rögzítette a hajó fedélzetéről. A felvételeken látszik, ahogyan a parton menekülni kezdenek az emberek. A legdrámaibbak azonban ezek a felvételek, amiket a mólóról szinte karnyújtásnyi távolságból készített egy gyalogos. Félelmetes látványa, hogy a toronyház méretű monstrum megállíthatatlanul közeledik a part felé. A baleset vasárnap reggel 8:30 körül történt a Velencei sziget előtt a Szent Márk térhez vezető Giudecca csatornán. A tengerjáró éppen kikötni készült, amikor a legénység műszaki hibát észlelt. Beszámolók szerint úgy tűnt, mintha elvesztették volna az uralmat a hajó fölött, így nem tudták időben megállítani. A járművet a kikötésben segítő vontató hajóknak sem sikerült megfékezniük. A felvételeken az is látszik, hogy mindkét hajó oldala megrongálódott. A balesetben legalább 4 ember megsérült, és többen is a vízbe estek a kisebb hajóról, de mindenkit sikerült gyorsan kimenteni. Noha akár tragédiával is végződhettek volna a történtek, szerencsére senki sem szenvedett súlyos sérüléseket. Ezúton szeretném megköszönni a mentő alakulatok munkáját. Ez az eset is megmutatta, hogy nem közlekedhetnek nagy hajók a csatornán, mondta Velence polgármestere. Nem sokkal a baleset után tüntetők egy maroknyi csoportja vonult a kikötőhöz, és azt követelték, hogy tiltsák ki a hatalmas tengerjárókat a Laguna város egyre zsúfoltabb vízi útjairól. Az ügy már régóta vitatárgyát képezi az országban. 2017-ben a velenceiek saját kezdeményezésre népszavazást is tartottak, amelyen megerősítették, hogy ki akarják tiltani a tengerjárókat Velencéből. A referendum azonban jogilag nem volt érvényes. Évente mintegy 600 tengerjáró hajózik be a városba, több tízezer turistával a fedélzetén. Sok közülük egészen a Szent Márk térig viszi utasait. A természet és városvédők szerint a tengerjárók által keltett hullámok veszélyeztetik a cölöpökön álló épületeket, a hajók füstje és a róluk egyszerre leözönlő emberek pedig súlyos környezeti terhelést jelentenek Velence számára. A Római Közlekedési Minisztérium a balesetre úgy reagált, hogy június végére rendelettel fogják kitiltani az óriás hajókat a velencei csatornákról. Sp-
sport itt a híradó közepén, hiszen néhány pillanattal ezelőtt véget ért a férfi kézilabda bajnokok ligájában a döntő. Negyedszerre sem sikerült a Veszprémnek a győzelem, megint kikapott a döntőben, ezúttal az Észak-Macedón Vardar Skopjétől, pedig sporttörténelmi tetre készült a Veszprém. Utoljára 37 éve nyert magyar csapat a legrangosabb férfi kézilabda kupában. Ott van a Kölni arénában Bittmann Emil. Nagy csata volt, de végig vezettek gyakorlatilag a macedónok, észak-macedónok. Szervusz, jó estét, köszöntöm az M1 kedves nézőit. Így van, gyakorlatilag egyetlen egyszer vezetett a Veszprém a bajnokok ligája fináléban 2-1-nél, utána végig a Várdárnál volt az előny. Igazság szerint elég komoly előnyt kaptak az észak-macedónok, hiszen az első félidőben viszonylag gyengébb teljesítményt nyújtott a magyar bajnok. 16-11 volt az állás a szünetben a Várdár javára. A második félidőben is az első gold a Várdár lőtte, elmentek 17-11-re, utána viszont csinált egy fantasztikus 5-0-ás sorozatot a Veszprém. Beács Tervik labdákat fogott, gyorsan indultak, Nenadis pedig hozta a szombati formáját. Akkor mindenki azt hitt, hogy majd fordul a kocka, és a Veszprém át tudja venni a vezetést, de nem így történt. A Várdár nem tört össze, rendezte a sorait, és végül magabiztosan végigvezetve meg tudta nyerni a bajnokok ligáját. Csak úgy, mint 2017-ben meglepetés csapatként. De hát ez a bajnokok ligája, ez a Final Four, itt általában sosem a favorit győz. Ma a Veszprém lehetett volna a favorit, de így Nagy László és Momir Ilić bajnokok ligája ezüstérmesként vonulhat vissza. A végeredmény tehát a bajnokok ligája fináléban Kölnben Vardar Skopje Telekom Veszprém 27-24. Kár érte a hölgyeknél, ugye nyerte a Győr, de a férfiaknál a Veszprémnek megint nem sikerült. 2002, 2015, 16 és 19 ezeket a döntőket bukta el a Veszprém. Az egész város tudjuk büszke a kézilabda csapatra, de az utolsó lépés egyszerűen nem akar összejönni. Ridavics Pál ott volt a között, a sok ezer veszprémi között, akik itthonról próbálták meg kiszurkolni a BL győzelmet. Jó estét kívánok! Azt hiszem, talán hallható a hátam mögött, hogy valamelyes csalódottak a Veszprém szurkolók, láttunk könnyes szemeket és elkeseredett arcokat, de most éppen azokat a fiúkat, azokat a csapattagokat élteti az, amit egy 2000 ember, aki itt van a Veszprém aréna előtt, akik távoznak az idény végeztével a veszprémi csapatból. Néhány perccel ezelőtt zúgott a szép volt fiúk innen a Veszprém aréna elől. Valóban tehát csalódottak egy kicsit a szurkolók, de ahogy már hallhatták a kedves nézők is, az előbbiek folyamán megjárta a poklot a veszprémi csapat, és mennybe juthatott volna, hogyha sikerül most a bajnokok ligája döntőjét megnyerniük, de az az igazság, hogy azt hiszem, hogy most még a csalódottságé elsődlegesen a terep talán, hogyha mondhatom így, de holnap azt hiszem már a veszprémiek is nagyon fognak örülni ennek a negyedik ezüstéremnek. Most pedig kezdődik a himnusz, együtt fogják énekelni nemzeti imádságunkat a Veszprém szurkolók. Nagyon szépen köszönjük, további részletek majd a sporthírekben. Egy nap alatt 8 hajóval több mint 70 illegális bevándorló ért el a brit partokat, mindannyian Franciaországból indultak, ennél is többen próbálkoztak, de kettő csoportot még időben elfogott a francia parti őrség. Már tavaly ősszel is volt egy roham a La Manche csatornán keresztül, és félő, hogy a nyári hónapokban folytatódni fognak a hasonló akciók. A jó idő miatt a földközi tengeren és a Balkánon is nő a bevándorlási nyomás, ezt már a magyar határnál is lehet érezni. Kerítéssel elzárt területen várják további sorsukat a migránsok a Doveri kikötő közelében. A brit határőrség szombaton 74 illegális bevándorlót fogott el a La Manche csatornán. A 8 csónakkal érkező migránsok egy 80 kilométeres partszakasz több pontján egyszerre akartak a szigetországba jutni. Láttuk a helikoptert és láttunk egy csomó embert a parton, a földön feküdtek, mintha csak a strandon lennének, mondta az elfogás pillanatairól egy szemtanú. A hatóságok szerint az időjárás javulásával az embercsempészek egyre több migránst próbálnak átszállítani a La Manche csatornán. Májusban több hónapos rekord dőlt meg, 140 határsértőt fogtak el az Egyesült Királyság partjainál. Ilyesmire pedig december vége óta nem volt példa. Akkor rövid idő alatt több mint 220 illegális migráns próbált meg a kontinensről átkelni. A francia és a brit hatóságok még januárban megállapodtak, hogy véget vetnek a csatornán a migránsi inváziónak. Az adatok viszont azt mutatják, hogy az együttműködés nem működik, a belügyminisztériumnak határozott lépéseket kell tennie, mondta a térség parlamenti képviselője. A
kedvező időjárás miatt növekszik a földközi tengeren érkező illegális bevándorlók száma is. Ebben nagy szerepe van azoknak az NGO hajóknak is, amelyek a líbiai partoknál cirkálva veszik fel és próbálják többek között Olaszországba szállítani az illegális migránsokat. A német Sea-Watch civil szervezet hajója 3 hete lépett illegálisan olasz felségvizekre, 65 migránssal a fedélzetén. Matteo Salvini olasz belügyminiszter nem engedélyezte a hajó kikötését, humanitárius okokból azonban beengedték a betegeket és a kíséret nélküli gyerekeket az olasz hatóságok. Vasárnap az olasz parti őrség engedélyt adott a hajó távozására. A civil szervezet ezután Twitter üzenetben tudatta, hogy újra a líbiai partok felé veszik az irányt, hogy, mint fogalmaznak, további emberéleteket mentsenek meg. Eközben a balkáni útvonalon is élénkül az illegális migráció, ennek jeleit pedig a magyar határon is tapasztalják. Erről már a miniszterelnök belbiztonsági főtanácsadója beszélt az M1-en. Bakondi György szerint a korábbi heti mintegy 100 elfogás megduplázódott. Jelentős nagy csoportok is kísérleteznek a magyar határon. Továbbá a horvát-bosnyák határ térségébe kialakult kritikus helyzet és nagy létszám okán kellő figyelemmel kell kísérnünk onnan a esetleg a magyar határ felé kísérletezők mozgását, és ezért készenlétbe kell állnunk, hogy akár a horvát határszakaszt is megerősítsük. Bakondi György szavait megerősítik az ENSZ migrációs szervezetének adatai is. Ezek szerint idén már több mint 26 ezer migráns kelt át a földközi tengeren. Minden második illegális bevándorló azonban még mindig a balkáni útvonalat választja. És tegnap óta nem csak a rendőrök őrzik a déli határt, hanem katonák is segítik a munkájukat, sőt a román-magyar határszakaszon a polgárőrök is csatlakoznak a rendőrökhöz a következő 2 hétben. Huszár Tamás kollégám Kis Zombornál van. Jó estét! Mi lesz a polgárőrök feladata a határvédelemben? Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket. A román-magyar határszakaszon Kiszombor és Nagylak térségében a rendőrökkel közösen járőröznek a polgárőrök. A Csongrád megyei Polgárőrszövetség tájékoztatása szerint 13 polgárőr egyesület június 15-éig vesz részt a szolgálat teljesítésben. Az önkéntes polgárőrök reggel 6-tól este 6 óráig a rendőrökkel közösen rendőrségi gépjárművel járják a területet. A járőrök Kiszombor, Tisza-sziget és Makó között az államhatár mentén, a határátkelő helyeken, illetve a Maros partján teljesítik a szolgálatot, és természetesen részt vesznek mindenféle rendkívüli helyzet megoldásában. A polgárőrök egyébként azért a román határszakaszt választották, mivel az ideiglenes műszaki határzár hiánya, vagyis a kerítés hiánya kiszolgáltatottabbá teszi a területet. Tamás, nagyon szépen köszönjük! Újabb állomásához érkezett Székelyföldön a csíkzsögödi plébánia templom felújítása. Az elmúlt években a magyar kormány támogatásával restaurálták a műemléképületet, ma pedig megáldották azt a domborművet, amely a keresztút stációit mutatja be. Kövér László házelnök arra hívta fel a figyelmet az ünnepségen, hogy a magyarság Szent István király óta részese Európa keresztény építkezésének. A történelmi pillanat a csíkzsögödi közösség számára is. A Csíkszeredához tartozó Csíkzsögöd közösségének álma teljesülhetett, mondta Sebestyén Ottó plébános. Az 500 éves templomban tartott Szentmisén Tamás József püspök szentelte meg a 15 stációs keresztút bronzból készített domborműveit. Az ünnepségen felszólaló Kövér László, az országgyűlés elnöke szerint, a zsögödi keresztút arra emlékeztet, hogy hit, hűség és áldozat nélkül senki számára nincs megmaradás. A magyarság Budapestről csíkzsögödi Szent István király óta részese Európa keresztény építkezésének. Jelenkorunkban gyakran beszélünk az Akropoliszról és a Kapitóliumról, az általuk jelképezett európai tudomány és államszervezés nagyszerű teljesítményeiről. Ugyanakkor nem szabad elfeledkeznünk a Golgota keresztútjáról sem. Arról az egyszerű tényről, hogy a kereszténység tanítása szerint az ember életének és szenvedésének van célja és értelme, a másik ember, akivel összetartozunk. Blaskó János budapesti szobrászművész alkotásainak elkészítését a magyar kormány 8,5 millió forinttal támogatta. Soltész Miklós, a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára az eseményen azt mondta, hogy a kereszténység az, ami a leginkább megtart és összeköt minket. Ez a keresztény hit őrizte meg itt Csíkzsögödön a katolikusokat, máshol reformátusokat vagy evangélikusokat, unitáriusokat szerte
akár székelyföldi területeken, akár Erdélyben, de akár Párciumban is, magyarnak is, nemzetben is, és a kultúrájukban is. A csíkzsögödi egyházközség szintén a magyar kormány segítségével újította fel a fél ezer éves templomot. Restaurálták a támfalakat, és közösségi házat létesítettek. Most pedig egy területet is vásároltak, ahol játszóteret alakítanak ki. Hungarofestet tartottak Torontóban, az ottani Budapest Parkban, ami a szervezők szerint a Kanadában élő magyarok legnagyobb kulturális, gasztronómiai és hagyományőrző ünnepe. Magyar Levente államtitkár arra hívta fel a figyelmet, hogy Magyarország és Kanada között jóval szerényebb a gazdasági együttműködés, mint más hasonló méretű országokkal, pedig például a magyar élelmiszerek iránt komoly érdeklődés mutatkozik. Hagyományos magyar ételek, kézműves termékek és helyi magyar szervezetek várták az Ontario-tó mellett a Hungarofestre érkezőket. A helyi tánccsoportok és zenekarok mellett magyarországi vendégelőadók is felléptek. A fesztivált a Kanadai Magyar Vállalkozók Szövetsége szervezte a magyar állam anyagi támogatásával. A külgazdasági és külügyminisztérium parlamenti államtitkára azt mondta, komoly esélyt lát arra, hogy érezhetően növekedjen a magyar cégek Kanadába irányuló kivitele. Azt remélem, hogy sikerül felépíteni egy olyan struktúrát, aminek köszönhetően pár éven belül érdemben felfuthat a magyar élelmiszerexport, emellett pedig komoly kanadai ipari vállalatokat szólítottunk meg, hogy jöjjenek Magyarországra, nézzenek körül, hiszen Magyarország egy rendkívül versenyképes ipari környezetet épített ki az elmúlt években. Az államtitkár ugyanakkor arra is felhívta a figyelmet, hogy a politikai kapcsolatok jelenleg be vannak fagyva, mert Kanadának szélsőségesen liberális kormánya van, amely, mint fogalmazott, hisztérikus hangnemben szokta támadni Magyarországot, ebből próbálva belpolitikai tőkét kovácsolni. Magyar Levente azt is megjegyezte, hogy hamarosan választások lesznek Kanadában, és ő abban bízik, hogy az ország olyan irányba mozdul el, amely közelebb áll a magyar kormány álláspontjához. A fesztivál a szervezők szerint ahhoz is hozzájárulhat, hogy az országban élő magyarok közelebb kerüljenek egymáshoz. Úgy gondolom, hogy itt Kanadában, egy ilyen nagyvárosban különösen fontos az, hogy az emberek, a magyarok azok ne nagyvárosi szorványként éljék az életüket. Itt lehetőség van arra, hogy találkozzanak egymással, újra találkozzanak, megismerjék egymást, és megtapasztalják azt, hogy jó magyarnak lenni. Bauer Izabella, a hamiltoni Arany János Magyar Iskola tanítója, a Rosmaring táncegyüttest kísérte el a rendezvényre. Az összes torontói kicsi közösségek, akik működnek Torontó környéken, mind itt vannak, együtt tudunk ünnepelni, jó ismerős arcokat látni, jó az emberekkel beszélgetni, találkozni, magyar ételeket enni és a magyar zenét hallani. Úgyhogy nagyon-nagyon jó ez a torontói fesztivál, hogy összefogja a magyar kicsi közösségünket, akik aktívan próbálunk magyarok lenni itt Torontóban. One, two, three, go! A kétnapos rendezvényen felavatták az 56-os hősök torontói emléktábláját. A családok költségvetése lesz a 2020-as, erről beszélt Varga Mihály pénzügyminiszter a Kossuth Rádióban. A tervek szerint a jövő héten nyújtják be az országgyűlésnek a jövő évi költségvetést, amely a kormány szerint biztonságot és újabb segítséget jelent a családoknak, valamint a gyereket vállalóknak. Varga Mihály azt is kiemelte, hogy falusi csokkal és áfa visszatérítési lehetőséggel is segítik a kis településeken élők otthonteremtését. Alapvetően nem állunk messze a valóságtól akkor, amikor a családok költségvetésének is nevezzük majd ezt a költségvetést, hiszen nagyon sok olyan pontja lesz, amelyik a családok, a gyermeket nevelők, a gyermeket vállalók számára fog biztonságot és segítséget nyújtani. Én azt hiszem, hogy ha megszületik majd ez a dokumentum, ha az utolsó simításokat is befejezzük, akkor van igazán ideje a keresztelőnek. Most talán ez még korai, de a legfontosabb intézkedések alapján nyugodtan mondhatom, hogy egy családbarát és a népesedési folyamatok megfordítására törekvő költségvetés lesz. Holnaptól lehet vásárolni az új, minden eddiginél magasabb hozamot biztosító állampapírból. Már az első év végén 4%-os kamatot ígérnek, ami aztán évenkénti ugrással egészen 6%-ig megy fel. Az államkincstárnál, a postákon és a kereskedelmi bankokban is meg lehet majd venni. Továbbra is az a cél, hogy az államadósság lehető legnagyobb részét a magyar családok finanszírozzák, így az állam által kifizetett kamat itthon marad később, és nem kerül külföldi befektetőkhöz.
Ha valaki mondjuk egy éven belül gondolkodik, akkor is megkapja már ezeket a magasabb kamatokat. Az állampapírok népszerűsége évről évre töretlen. A legfrissebb adatok szerint a lakosság kezében lévő állomány már 8000 milliárd forint körül mozog. Hétfőtől pedig még inkább megéri a parkolópénzt állampapírba fektetni. A pénzügyminisztérium bevezeti ugyanis a Magyar Állampapír Pluszt, ami minden eddiginél magasabb hozamot biztosít. Az első fél évben 3,5% kamat jár utána, a második fél évre már 4%-os kamatot fizet, innentől kezdve pedig évente emelkedik a kamatszint, így az ötödik évben már 6%-os lesz éves szinten. Tehát ha valaki most 1 millió forintot befektet az új államkötvénybe, akkor 5 év múlva 273 ezer forinttal többet kap vissza. Ráadásul szinte bármikor megéri visszaváltani. A visszaváltás, illetve kamat jóváírási periódus utáni 5 napban 100%-on visszaveszi, illetve az addig megszolgált kamatot jóváírva kapja vissza az ügyfél a pénzét. Ez azért másik papíroknál nincs így. Aki pedig nem a kamatforduló időszakában teljesen költségmentesen váltaná vissza a kötvényt, a Magyar Államkincstár attól is 99,75%-os árfolyamon vásárolja vissza, azaz ekkor is mindössze 0,25%-a veszteség. Szakértők szerint így rövid távra is megéri az új állampapírt vásárolni. Nem feltétlenül csak olyanoknak ajánlható, akik 5 évre szeretnének megtakarítani, hiszen olcsón visszaváltható, tehát akár, hogyha valaki tudja, hogy 1 évre szeretné csak félretenni a pénzét, akkor is érdemesebb lehet ezt megvenni, hiszen magasabb az 1 éves hozam, mint ami az 1 éves állampapírral elérhető. És hogyha meg tudja tartani mégis tovább, akkor még magasabb hozamot érhet el. Egyszerre kell rugalmasnak és magas kamatozásúnak lenni egy ilyen állampapírnak. A miniszterelnök pénteken a Kossuth Rádióban arról beszélt, az új kötvénnyel az egész ország jól jár. Minden adat azt mutatja, hogy az emberek keresik a lehetőséget, hogy hova tegyék le a megtakarításaikat, és most azt ajánljuk nekik, hogy vegyenek magyar állampapírt ebben az új akcióban, és itt egy tisztességes kamatot fognak kapni, a pénzük biztonságban lesz, és közben az egész közösség is jól jár, mert ha nem külföldről kell, és nem bankok által kell finanszírozni a magyar államadósságot, hanem mi magunk magyar emberek dobjuk össze az állam működéséhez a pénzt. Úgyhogy közben egyébként jól is járnak az emberek, mert kamatot kapnak a pénzüket, akkor végül is mindenki jól jár, a közösség is, meg a magyar családok is. A június után kibocsátott lakossági állampapírok kamata után pedig már adót sem kell fizetni. Így annak teljes összege a lakosságnál marad, ami szakemberek szerint akár a 10 milliárd forintot is meghaladhatja. Ez pedig újabb megtakarításként vagy újabb befektetésként tovább erősíti a gazdaságot. Védjük meg a Magyar Tudományos Akadémiát, védjük meg közös értékeinket, ezzel a címmel szervezett tüntetés Budapestre az Oktatói Hálózat és az Akadémiai Dolgozók Fóruma. A résztvevők az akadémiai kutatóintézetekkel kapcsolatos átalakítási tervek ellen tiltakoztak. A rendezvényen több ellenzéki politikus is megjelent. Felszólalt Rainer M. János, az 56-os intézet vezetője, szerinte a tervezett átalakítások az MTA kutatóintézeteinek végét jelenthetik. A tudás ügyéről van szó, mindarról, amit ez az épület jelent és jelképez, és még többről, a szabadság és az önrendelkezés még mindig létező köreiről és tereiről, amelyeket politikai akarat olvasztani akar. Újabb személycserét jelentettek be az ellenzéki oldalon, ez már nem az első változás azoknál a pártoknál, amelyek a vártnál gyengébben szerepeltek az EP választáson. A Jobbik elnöksége azt javasolja, hogy Jakab Péter szóvivő legyen a frakció vezető Gyöngyösi Márton helyett, aki egyetlen jobbikosként EP mandátumot szerzett. Jakab Péter is szerepelt a Jobbik listáján, de csak a harmadik helyen, úgyhogy itthon kell maradnia. Alig haladta meg a 6%-ot egy hete a Jobbik, ez messze a párt történetének legrosszabb eredménye uniós választáson. Ősszel országos tisztújítást fog tartani a Jobbik. A hírt péntek éjszaka a közösségi oldalán jelentette be a párt. Az elnökség ugyanis, mint írják, úgy döntött, hogy vállalja a politikai és személyi felelősséget az EP választás eredményéért. A bejegyzés szerint Schneider Tamás pártelnök és a vezetés többi tagja sem tölti ki teljes mandátumát. Az elnök mától Schneider Tamás. A Jobbik elnöksége már megválasztásának napján is gyenge lábakon állt. A Schneider Tamás kihívójaként alulmaradt Torockai László nem sokkal a kongresszus után a tagság jelentős részével együtt otthagyta a Jobbikot.
Az a politikai erő, amit mi képviselünk, az egy év múlva már erősebb lesz, mint a Jobbik. A kiábrándult tagok új pártot alapítottak. A párt pedig, ahogy le is írtam a körlevelemben, romokban van. A Jobbik pedig a néppártosodás egyében egyre közelebb került a baloldalhoz. Nem cigányozik a Jobbik, nem buzizik a Jobbik. Az elnökség folyamatosan bizonygatta, hogy a párt szakított korábbi nézeteivel. Ezek a jobbikosok nem nácik, nem fasiszták és nem rasszisták. És minden lehetséges fórumon megjelentek a baloldali politikusok mellett. Kedves ellenzéki vandálok! Kedves soros kitartottak, kedves jobbikos huligánok, és kedves liberális anarchisták! Hello! Együttműködünk bárkivel, nem csak Gyurcsány Ferenccel, az ördög öreg anyjával is, ha szükséges. Gyöngyösi Márton a párt EP mandátumot nyert, korábbi frakcióvezetője januárban az azonnali.hu-nak már így nyilatkozott. Nem sokkal ezután pedig Puzsér Róbert főpolgármester jelöltsége kapcsán az LMP-vel hivatalosan is szövetséget kötöttek. Közben a baloldali képviselők is egyre többször fogalmaztak úgy, hogy az új Jobbikkal nem csak lehet, hanem együtt is kell működni. Haragban voltam 5 éven keresztül a Jobbik teljes frakciójával. És most itt ülök önök előtt, és azt mondom, hogy nincs más lehetőség. Nem nácizmus ön szerint zsidó képviselőket listázni? Nem. Csak hogy az európai parlamenti választás fordulatot hozott. Miután a Jobbik a mindössze egy mandátumot érő támogatottsággal története legrosszabb eredményét érte el, a pártot szombaton már az egyébként ugyanolyan eredménnyel végző MSZP sem sorolta az általuk demokratikusnak tartott ellenzéki erők közé. Összességében az Európai Uniós választáson a demokratikus ellenzék, az MSZP párbeszéd, a DK és a Momentum erősödni tudott az előző európai parlamenti választásokhoz képest. Nyilvánvalóan pedig egy hitelességi kérdés lesz, további hitelességi kérdés, hogy a Jobbikkal összefognak-e. Ifjabb Lomnici Zoltán alkotmányjogász az M1-en arról beszélt, mivel a Jobbik néppártosodási terve is kudarcba fulladt, a baloldalnak többé nem érdeke az összefogás. Arról is papírja van a Jobbiknak, hogy nem sikerült a balra tolódási néppártosodási folyamat tökéletesen. Közben a baloldallal való együttműködést úgy tűnik, már a Jobbik tagjai közül sem mindenki támogatja. A párt Csongrád megyei elnöke a közösségi oldalon egy azóta törölt bejegyzésben azt írta, idézem, Fidesz győzelem lesz ősszel is, köszönetet lehet mondani az alkoholos mámorban úszó Gyurcsánynak és a nagyképű Fegyőrnek. Belpolitikai válsághoz vezethet az EP választás Németországban. Egy hete mindkét kormánypárt, az Angela Merkel féle CDU-CSU, valamint a Szociáldemokrata párt is története leggyengébb eredményét ért el. Emiatt ma lemondott a szociáldemokraták elnöke. A baloldali pártban többen úgy vélik, hogy csak akkor állhat meg az évek óta tartó zuhanásuk, hogyha szakítanak végre Merkelékkel és kilépnek a nagy koalícióból. Ha ezt valóban meglépik, az a Merkel korszak végét jelentheti. Örömújongásban törtek ki a politikusok és aktivisták múlt vasárnap a zöldek berlini eredményváróján. Az ekkor bejelentett exit pollok a párt előretörését jelezték, amit az EP választások végeredménye vissza is igazolt. A zöldek a 2017-es parlamenti választásokon elért 9%-nak több mint duplájára, 20,5%-ra növelték támogatottságukat, és ezzel országosan a 6. helyről a 2. legnépszerűbb politikai erővé váltak. Szavazataik harmadát a nagy koalíció pártjainak korábbi támogatóitól szerezték, felkavarva ezzel a német politika állóvizét. Nem véletlen, hogy a kormányzó CDU-CSU szimpatizánsai csak visszafogott tapsal örültek az EP választások megnyerésének. A testvérpártok ugyanis történetük legrosszabb országos szavazatarányát, kicsit kevesebb, mint 29%-ot szereztek meg. A koalíciós partner szociáldemokratáknál pedig aggódó tekintetek figyelték, hogy a párt a 3. helyre csúszott vissza, és a voksok kevesebb, mint 16%-ával 100 éve nem látott mélypontra jutottak. Ráadásul a 2. világháború óta először a brémai tartományi választáson is alul maradtak. A kudarcok miatt a szociáldemokraták vezetője, Andrea Nahles vasárnap bejelentette lemondását. A politikus nem csak a pártelnöki és frakcióvezetői posztjáról távozik, hanem még a képviselői mandátumát is visszaadja. A lemondása is heves viták eredménye, és már nem az a kérdés a kisebbik kormánypártban, hogy ki legyen a következő pártelnök, hanem az, hogy maradjanak-e a kormányban.
Andrea Nahles a nagykoalíció támogatója volt, pedig a tagságban sokan követelik, hogy vonuljanak ellenzékbe, mert a kormányzati szerepvállalás nem hozta meg az eredményeket az utóbbi választásokon. A konzervatívok abban bíznak, hogy nem bomlik fel a koalíció, és nem lesz szükség előrehozott választásra. A CDU elnöke vasárnap azt kérte a szociáldemokratáktól, hogy a kormány többség veszélyeztetése nélkül oldják meg a személyi kérdéseket. A német kancellár pedig arról beszélt, hogy pártja fenn akarja tartani a koalíciót. Folytatjuk a kormányzati munkát komolyan és felelősségünk tudatában, mert a feladataink adottak, nem csak itthon Németországban, hanem Európában és a világban. Ennek fényében tovább fogunk dolgozni, jelentette ki Angela Merkel. A szociáldemokratáknak az eredeti menetrend szerint ősszel kell dönteni arról, hogy maradnak-e a kormányban. Ha hiszik, ha nem, a nyár első hétvégén elkezdődött a nyár. A Balaton még csak 16 fokos, de a legbátrabbak már bemerészkedtek. A Velencei tónál pedig a szörfök, gumimatracok, vízibiciklik is előkerültek. Több fürdőben is forgattak ma a kollégáim. Látszik, hogy a hűvös május miatt sokan vágytak már a vízre, valamint a napsütésre, hiszen Hajdúszoboszlón és például Zalakaroson is rengetegen voltak. Óriás aranyflamingóba kapaszkodott ez a kislány, aki vasárnap a hajdúszoboszlói strandon pancsolt. Sokan már a naptejet is elővették, mert szükség is volt rá a szikrázó napsütésben. Az első nyaralók is megérkeztek az ország legnagyobb fürdőjébe, ahol igazi strandidő fogadta őket. Nagyon remek az idő. Jó a kezelés, nagyon jó a víz, nagyon szuperül érezzük magunkat. Végre nyár. Az első nyári hétvégén több ezren élvezték a jó időt. Víz alá merültek és bukfenceztek örömükben ezek a lányok a Heves megyei Bogács fürdőjében. A medencében még kézen is álltak. Voltunk a csúszdáknál is, megjátszottunk. Az úszógumikon és gumimatracokon túl előkerültek a labdák is a strandon. Milyen jó, hogy ilyen hosszasan süt a nap, ezt nem vagyunk hozzászokva az utóbbi időben. Rengeteg ember érkezett, ezért az összes medencét megnyitották az üzemeltetők. Teljes gőzerővel megnyitott az összes medencénk, a csúszdapark is, és minden gyermekmedencénk. Ezen a helyen több mint 500 ember gyűlt össze. Lelkesen mászott fel ez a kislány a medence feletti akadálypályára Zalakaroson. A műveletben az édesapja segített. Itt is nagyon sokan élvezték a kellemes gyógyvizet és a jó időt. Hosszú idők óta járunk ide, gyógykezelésre is, és nagyon-nagyon jó ez az alakarosi víz, és nagyon elégszünk el. Bár a strand már május 1-én kinyitott, eddig még nem volt ekkora forgalom. Körülbelül a múlt heti forgalmunknak a dupláját értük el tegnap, hogy megjött a meleg és a napsütés, és reméljük, hogy ez a vendégszám még több tovább megy, hiszen 12 hektáron 33 medencével várjuk a vendégeket. Zalakaroson mintegy 3000 ember választotta vasárnapi programul a strandolást. A legbátrabbak pedig a természetes vizekbe, például a Balatonba is bemerészkedtek. Egyesek ruhában, pólóban és rövid nadrágban vetették magukat a vízbe, de akadtak olyanok is, akik csak a lábukat dugták be a mindössze 16 fokos tóba. Ez volt az idei első fürdés, és szerintem nagyon jól sikerült ahhoz képest, hogy terveztük. Igazából most ez csak úgy hirtelen jött, hogy mi ide lejöttünk, csak egy kicsit kikapcsolódunk. Felfújható aligátorokon úsztak a gyerekek a Velencei tavon. De a szörfösök és a vízibiciklisek is előkerültek. Itt már a 30 fokot is megközelítette a levegő hőmérséklete, a vízé pedig a 20 fokot. Bele is merültek ezek az osztálykirándulók. Féltünk, mert hogy esőt mondott erre a napra, de tök jó idő lett, szóval kimerészkedtünk ebben az időben, mert nagyon meleg van. Napoztak és fürödtek a fővárosban is. Családok, baráti társaságok élvezték a napsütést és a vizet. A Dagály strandon több százan megpihentek a hét utolsó napján. A budapesti strandok forgalmát is visszavetette az esős május, pedig tavaly ilyenkor már rekordokat döntött a látogatóinak száma. 13 fürdőegységet üzemeltetünk, ebből már csak a úgynevezett Pünköst fürdői strand az, amelyik még zárva van, ez június 15-ével szintén megnyílik. Ettől függetlenül az összes többi fürdő, állandó fürdő, strandfürdő már nyitva van. Az igazi strand szezon az iskola év végével, vagyis június 15-e után kezdődhet el.
Az utóbbi 100 év egyik legcsapadékosabb májusa volt az idei. Több folyó árad, rengeteg a pocsolya, és megjött a meleg. Ez mind-mind kedvez a szúnyogoknak. A katasztrófa védelem április végén kezdte a szúnyoggyérítést. A Duna és a Tisza mentén, valamint a Balatonnál is már többször jártak a repülők. Azt ígérik, hogy a munka jövő héten is folytatódik. Az utóbbi hetek folyamatos esőzései és a melegebb időjárás is kedvez a szúnyogoknak. A rovarokat az ország több pontján írtják a szakemberek. A Tisza mentén elsődlegesen biológiai eljárással védekeznek. Itt a Tisza mentén, Csongrád megyében kezdték meg elsőként a munkálatokat. A biológiai eljárás során egy baktérium által termelt fehérje tartalmú folyadékot juttatnak a szúnyogok tenyészőhelyein a vízbe. A szer kizárólag a szúnyoglárvákat pusztítja, ártalmatlan minden más élő lényre. Ez kb. 1500 literes vegyszertartály. A nyíregyházi repülőtéren több repülőgép és egy helikopter is rendelkezésre áll a szúnyoggyérítéshez. Horváth Péter hangsúlyozta, a repülőgépes módszer előnye, hogy a gép a levegőben permetködöt hoz létre, ami nagy területen tud szétoszlani. Magyarországon elsősorban a szúnyoggyérítést ankettes típusú repülőgépekkel végzik. Egy felszállás alatt 1500-2000 hektárt tudnak levédeni. Körülbelül az 80%-a, a területeknek 20%-át körülbelül helikopterekkel végzik. Ez két különböző csapdatípus. Pécsen speciális csapdák is segítik a kellemetlen rovarok elleni küzdelmet. A városban az elmúlt években a koreai szúnyog terjedt el leginkább. Most azáltal, hogy kutatjuk a viselkedését, jelenlétét, próbálunk speciális rászabott módszereket bevezetni és elterjeszteni, és ennek egyik nagyon fontos pillére az, hogy ilyen nyilatkozatokat adunk, és megkérjük a lakosságot, hogy a ház körüli tenyészhelyeknek ne hagyjanak teret, és próbálják meg minél kevésbé hagyni, hogy a házunk körül tenyészenek szúnyogok. A fővárosban is egyre többen tapasztalják a szúnyogok okozta kellemetlenségeket. Ez a budapesti család különféle riasztókat használ védekezésként. A gyerekeim is nagyon allergiások rá, és hogyha meg is csípi valamelyiket egy mutánsabb, akkor nagyon feldagad neki. És akkor ilyen különböző szereket szoktam rá használni, mármint ami biobarát, és az úgy enyhíti. Ennél az üzletláncnál már egy hónapja megtalálhatóak a szúnyogriasztó termékek. A tapasztalatok szerint a júniustól szeptember végéig tartó időszakban keresik ezeket a leginkább. Arra számítunk, hogy most a jó időbe köszöntével meg fog többszöröződni a következő napokban ezeknek a termékeknek az eladása. Alapvetően az elektromos szúnyogírtó riasztó készülékek a legkelendőbbek, de nagyon sokan vásárolnak például a különböző pumpás aeroszolokat, testpermeteket. A héten 6 budapesti kerületben és 116 településen zajlott szúnyogírtás több mint 50 ezer hektáron. A katasztrófavédelem honlapján hétfőtől a következő heti helyszínek is megtalálhatók. Kerékpáros felvonulással gyűjtöttek pénzt a Semmelweis Egyetem egyes számú gyermekklinikájának. Egykori és jelenlegi betegek, családtagjaik, orvosok és szimpatizánsok tekertek el a kórháztól a 18. kerületi Bókai kertig. A gyermekklinika idén ünnepli fennállásának 180. évfordulóját, ez egyben a hazai gyermekgyógyászat 180. születésnapja is. Most éppen egy új inkubátorra gyűjtenek. Bemelegítéssel kezdődött a 6. Tour de Bókai jótékonysági kerékpáros felvonulás. Elkészült a közös fotó, majd a több mint 500 résztvevő csengetve és integetve elindult a gyermekklinika udvaráról. A 10 kilométeres táv végén a Pest-Szentlőrinci Bókai kertbe érkeztek, amelyet a klinikához hasonlóan Bókai Jánosról, a korszerű magyar gyermekorvoslás megteremtőjéről neveztek el. A biciklisek között rengeteg volt a gyermek. Sokan valamilyen betegség miatt korábban a gyermekklinikára jártak, vagy járnak most is. A 14 éves Bognár Marcellről például 4 éve derült ki, hogy egyes típusú cukorbeteg. Ennek ellenére versenyszerűen kerékpározik. Egyrészben a cukromat is sokkal jobban tudom vele tartani. Hogyha éhes vagyok, akkor többet is tudok ezáltal enni, és hát sokkal jobb kint lenni, mint bent. Az orvosok szerint a mozgásnak nem csak a betegségek megelőzésében, hanem a gyógyulásban is óriási szerepe van. Cél az is, hogy a sportolással fölhívjuk a figyelmet a betegségek megelőzésére, illetve arra, hogy a mozgás még a beteg gyermekeknek is jót tesz. Az 1000 forintos nevezési díjakból több mint 500 000 forint gyűlt össze, amit a felvonulást szervező cég megduplázott.
Így az idei Tour de Bokainak köszönhetően a gyermekklinika több mint 1 millió forintot fordíthat egy új inkubátor vásárlására. Olyan, mintha mindenki 2000 forinttal támogatta volna a klinikát azzal, hogy részt vett és lekerékepározta ezt a 10 kilométert. A Bokai Gyermekklinika idén ünnepli fennállásának 180. évfordulóját, amely egyben a hazai gyermekgyógyászat 180. születésnapja is. A kórház Magyarország legrégebbi csecsemőket és gyermekeket ellátó fekvőbeteg intézménye. Kiemelten foglalkozik a koraszülöttek és a súlyos betegségben szenvedő újszülöttek életmentésével, valamint például a vese- és cukorbeteg, illetve az anyagcserebetegséggel élő gyermekek gyógyításával. A Bokai Gyermekklinika elődjét 180 éve, 1839-ben alapították, 12 ággyal, Európában negyedikként. Ma az intézmény 5 épületben csak nem 160 ággyal működik, és évente több mint 100 000 kisbeteg gyógyulásához járul hozzá. A híradót Csillahár Tamás tudósította. Óriási veszteséget produkált tavaly a magyar RTL, 3,8 milliárd forintos mínuszban zárták a 2018-as évet, erről ír az origo.hu. A cikk szerint a veszteség legnyilvánvalóbb oka, hogy 2018-ban sorra buktak meg az RTL-es műsorok. A magyar RTL szerint tavaly azért zárták mintegy 4 milliárd forintos veszteséggel az évet, mert a csökkenő reklámbevételek mellett emelkedett a vállalat működési költsége. Az indoklás szerint drágábban tudtak műsorokat venni, emellett növelték a saját gyártású tartalmak mennyiségét, és ezeknek emelkedett az előállítási költsége. A cikk szerzője szerint ez hétköznapi nyelven azt jelenti, hogy idézem, egyre drágábban állítottak elő, egyre gyengébb és egyre kevésbé nézett műsorokat az RTL-en. Kapcsolunk az M5-re, megnézzük, hogy ott mi lesz ma a híradóban. Csete Beáta jelentkezik, jó estét! Jó estét kívánok, velem együtt ugye jönnek a nap legfontosabb hírei a kultúra és a tudomány világából. A felújított János Vitézt és a Macskafogót is bemutatják az egyik franciaországi nemzetközi animációs filmfesztiválon, ahol egyébként a szervezők nyilvánosságra hozták a verseny filmrendezőinek gender arányát, ugyanis az alkotók 45%-a nő, ez pedig a fesztivál története alatt a második legjobb nemi arány. Itthon egyébként a tavasszal Balázs Béla díjjal kitüntetett művészek filmjeit nézheti meg a közönség az Urániában, mától 2 héten keresztül, és orosz kutatók videót készítettek Mona Lisa híres mosolyáról, pontosabban mimikájáról. Egy képből egy egész mozdulatsor született, mutatjuk hogyan. 8:30-tól az M5-ön várom Önöket. Nagyon szépen köszönjük, sporttal folytatjuk.